Egyébként a Másombélyök is ebben a videóban GTA 5-özni fogunk, és itt van velem Magic Serial, és most itt meccsezünk. Nem biztos. Na, úgy ahogy tegnap. Uff, szép volt. Meg vagy. Nem fáj be. Le voltál sebezve, és úgy a tested volt. Ja, te ott vagy. Te úgy láttál most a térképen? Ez jó. 3-3. Ezzel a Special Carbinével. Azért már a fejedet lövöm. Szintbe? Vagy hol? Négy 3. Szép. Ez úgy. Jó, akkor nem. Jó, csak későn szeretel, és már beléd lőttem. Jó, akkor most lelőhetsz egyszer. Gyere, itt vagyok. Gyere, lőj le. Én egy 10 000-est raktam. Visszanyerek egy 4-5-est. Már 10 000-est raksz, akkor 4000-et. Na, itt vagyunk, és megint megállt. Na, itt vagyunk, és na, itt vagy? Megy a videó. Nekem fáj. Láttam, hogy oda simultál. Köszönjük. Na, szerintem ez a videó ennyi is lett volna.
ha tetszett, dobj egy lájkot és iratkozz fel. Én Tamás voltam. Sziasztok!